Anti nem szereti hallani. Várjatok csak. Ma bizonyítani akar. Olyan jó a nagyinál. Ő sohasem siet. Mindig kedves és szívesen kártyázik a gyerekekkel. És mindig tele van a süteményes doboza. A nagyinál annyit szabad venni, amennyit csak akarsz. Végül a nagyi azt mondja, hogy elég, különben nem maradna a sütemény a gyümölcsléhez. Inkább kártyázzunk. Az unokatestvérek szerint Antinak ez még nem való. Anti nem érti az egészet. Elkeseredik. És egy süteménnyel vigasztalja meg magát. Aztán még egyel. Se baj. Nézd, nem marad a gyümölcsléhez. Panaszkodnak az unokatestvérek. Neki miért szabad többet, mint nekünk? Anti még kicsike, nem érthet meg mindent, feleli a nagyi. Hiszen ti magatok mondtátok. Kártyázzunk. Antit megint nem engedték játszani. Egyedül maradt a konyhában. Szomorú a legkisebb gyerek sorsa, amikor nem engedik játszani. Pedig Anti hallja, milyen jól érzik magukat bent a nappaliban. Csak a kört meg a kárót hajtogatják, velem senki sem törődik, gondolja Anti, mert még kicsi vagyok. Olyan kicsi, hogy még nem értem a dolgokat. Hű, de magasan van. Anti nem ért semmit, és nem is ér el semmit. Óvatosan, Nagyi és a fiúk semmit sem hallanak. Csak a kártyára figyelnek. Kör meg pikk, mondják. Micsoda finom keksz. Na, még egyet. Szegény kisfiú még nem ért semmit. Még egyet. Anti már csak egy kekszre vágyik. És még egyet. Anti nagyon sajnálja magát, nem tudja abba hagyni az evést, még oda bent kártyáznak. Végül behívják az unokatestvéreit. Anti, megnézzük a fényképalbumot.
Megint együtt vannak, és Anti is köztük lehet. Pompás. Nagyi régi képeket mutat, amikor még fiatal lány volt, a régi szép időkben. Olyan meghitt, csodálatos dolog így együtt ücsörögni. Legalábbis, amíg a Nagyi azt nem mondja, hozom a kekszet meg a gyümölcslevet. Az unokatestvérek felugranak. Hogy csak, majd mi behozzuk. Elég nagyok vagyunk már, simán elintézünk mindent. Nagyi és Anti hallják a kredenc ajtó és a poharak zaját. Aztán különös csönd támad. Mit csinálnak ezek? Tűnődik a Nagyi. Aztán azt mondja, menjünk ki és segítsünk nekik. Hirtelen éles kiáltás töri meg a csendet. Hallatlan! Az unokatestvérek hangja. Levették a süteményes dobozt, kinyitották, és csak bámultak, milyen kevés van benne. Szörnyen dübegurultak. Ő volt az. Az egészet megette, amíg mi kártyáztunk. Magának akarta az egész dobozt. Disznóság. A nagyfiúk szinte tombolnak, és meg akarják verni Antit. De ő tudja, mit csináljon. Még kisebbnek és gyengébbnek tetteti magát. Ne nyúljatok a kisebbhez. Azért tettem meg a kekszet, mert még pici vagyok, és nem értek semmit. Ti is megmondtátok. Az unokatestvérek lassan rájönnek, hogy Anti már okos nagyfiú, aki egészen jól megérti a dolgokat. Egymásra néznek és felsóhajtanak. Jól van. Tanítsuk meg Antit is kártyázni. Szerinted is, Nagyi? Nagymama egyetért velük. Azóta Anti is mindig együtt kártyázhat az unokatestvéreivel, és nem kell hallgatnia, hogy ő milyen kicsi és butus. És Anti megtanulta, hogy hívják a kártyákat. Ismeri a kört, a pikket, a kárót.